Sziasztok! Megnézzük a hármas kapcsolatban lévők, hogy vannak, mit lehet róluk tudni, milyen az ő kapcsolatuk, úgyhogy hozzá is látunk. Előbb elmondom azt, hogy az én olvasásomban mindegy, hogy ki mikor találkozott, van egy olyan páros, akik együtt élnek, akik életvitelszerűen együtt töltik az életüket, és van egy másik páros, akik meg csak energetikailag kapcsolódnak, és nem élnek együtt, még ha együtt is dolgoznak, még ha együtt is töltik a napjukat, de nem ők az életvitelszerűen együtt élők, viszont az mind a két párra jellemző, hogy a középső személy az ugyanaz, és ebből az olvasás szempontjából lényegtelen, hogy a társnak, illetve bárkinek van-e még plusz, a harmadik személynek, vagy esetleg másnak van-e még plusz az valaki az életében. Itt most csak ilyen szempontból nézem ezeket az energiákat, úgyhogy hozzá is kezdünk, és azzal kezdem, ahogy szoktam, hogy az együtt élő párosnak a kapcsolatáról mit tudhatunk meg most, mi az ő kapcsolatuknak az energiája jelenleg, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi párkapcsolatukról, mit és hogyan, mit tudhatunk meg róla. Az együtt élő páros kapcsolata milyen az a kapcsolat? Lehet, hogy a beszélgetések azok leginkább a munkára szorítkoznak, vagy az otthoni dolgokra, illetve néha szóba kerül az is, hogy valamelyikük csalódott a kapcsolatban, csalódott az érzéseiben. Az is lehet, hogy a beszélgetéseket csak ezek a dolgok uralják, illetve azok a tényezők, azok a körülmények, amely szerintük őket akadályozzák, meg megnehezítik az életüket. Tehát itt nem látom, hogy mélyebbre mennének a beszélgetésekben. Megnézzük akkor, hogy a katonatiszt mit jelent itt most. Mint ahogy mondtam, lehet, hogy a munkáról, vagy azzal kapcsolatosan vannak beszélgetések, vagy az a téma leginkább, és itt azt mutatják a lapok, hogy a társ az elég sokat aggódhat az anyagiak miatt, illetve hogy legtöbbször csak az anyagiakról terelik a beszédet, a szót, és azzal viszont eléggé rosszul állnak, legalábbis így tekintik ők. Lehet, hogy az igényeik nem igazodnak egészen ahhoz, hogy milyen bevételük van, hanem valamihez akár az is lehet, hogy korábban több bevételhez szoktak és nehezen állnak át, és lehet, hogy emiatt van a több kommunikáció ezzel kapcsolatosan. Megnézzük az ellenséget, hogy mit tudhatunk meg róla. Az ellenség. Mi ez itt? Hát akadályozó, az érzelmeket akadályozó külső körülmény tulajdonképpen, vagy hát nehezítő körülmény, amit úgy élnek meg, hogy hát nem rajta múlik, az az, hogy akár az is lehet, hogy a középső személynek vannak olyan szokásai, amelyekről nem hajlandó leszokni, amelyeket nem akar letenni, amelyeket úgy gondolja, hogy akkor ő mindent föladna már az életéből, és ez a szokás, ez például lehet olyan is, hogy ő eljár hetente kártyázni, vagy eljár a haverokkal meccsre, itt bármi ilyesmiről szó lehet, ami zavarja a társát, az együtt élő társat, de itt a probléma abból adódik, hogy ezt a legelején nem beszélték meg, illetve amikor meg is beszélték,
akkor menet közben, amikor változtak a dolgok, akkor nem lett frissítve ez a megbeszélés, hogy emlékszel, megbeszéltük, és most változás van, és akkor, tehát, hogy így ilyenek tudják ezt okozni, de amikor már idáig jut a dolog, hogy mind nehezítő körülmény van a kapcsolatban jelen, akkor bizony ezt újra és újra szóvá tenni, az nem jó. Most arról az jutott eszembe például, amikor a gyerekek is kicsik, akkor őket sem tudjuk úgy nevelni, hogy egy héttel korábbi esemény miatt akarjuk megvárni őket, vagy az miatt büntetni, hiszen ők már rég nem emlékeznek rá, és valahogy így kell elképzelni itt ezt a szituációt is, ahogy kialakul, hogy olyan, mintha idejét múlna már, hogy miért most akar tőle ezt a változást? Hát így megy már 10 éve. 10 évig nem volt baja. Tehát, hogy a másik azt így éli meg. És lehet, hogy a társnak 10 évig is baja volt, csak miért nem tette szóvá. Vagy ha szóvá tette, akkor azt pont úgy tette, hogy éppen a társ az bezárt fülekkel ült, állt, volt, mert azért be kell látni, mindenki van így, nem csak a társ, hanem mindenkinek vannak olyan pillanatai, amikor úgy tűnik, mint a hallgatná a másik személy, de azért nem igazán ott van teljesen 100%-osan, és ha ilyenkor elhangzik valami, akkor az egyik fél úgy éli meg, hogy ő elmondta, de a másik meg semmit nem hallott belőle. És ez mindkettőnkre igaz, hogyha egy párról beszélünk, mindegyikünk csinálni, csak hajlamosak vagyunk a magunk oldaláról ezt elfelejteni. Viszont itt egy ilyesmi probléma lehet még a háttérben, de akár lehet ez a függőség az italozástól kezdve a drogozásig minden, tehát úgy nem gondolom, hogy csak egyikféle. Jó, megnézzük akkor a másik párost. Hogy mi a helyzet a másik párnál, mit tudhatunk meg a másik pár kapcsolatáról, milyen az a kapcsolat a másik pár részéről. Akik nem élnek együtt, de energetikailag kapcsolódnak egymáshoz. Úgy látom, hogy itt nagy a kitartás, nagy az egyetértés abban, hogy majd csak jobbra fordulnak a dolgok, majd csak alakulnak, majd csak változnak, és minden olyan lesz, mint a kezdeteknél, minden olyan lesz, mint régen. Szóval itt nagyon-nagyon nagy a pozitív hozzáállás. Megnézzük akkor a reményt. A találkozásokat akár az is nehezítheti, hogy vannak olyan beszélgetések, vagy vannak olyan dolgok, amik el vannak hallgatva, mert hogy egyik vagy másik fél úgy gondolja, hogy nem fontos, és akkor ezt így nem említi meg, aztán meg kiderül, hogy hát pont az hiúsítja meg azt a találkozást, amire gondol, vagy esetleg olyan is lehetséges, hogy mint az előbb mondtam, hogy itt is már előfordulhat, hogy ilyen bezárt fülek mellett lett elmondva, és úgy nem emlékszik rá a másik fél. Erre viszont itt felhívom a figyelmet, hogyha mondjuk a középső személy már a meglévő kapcsolatában ezt a szerepet eljátszotta, akkor itt is fogja. Tehát, hogy itt érdemes erre figyelni. Megnézzük a halált még, hogy mit tudhatunk meg erről a nagy változásról. Milyen nagy változásra volna itt szükség. Hát azt gondolom, hogy itt alapvetően a családi, tehát amit hoznak magukkal születésüktől, a begyakorlott, bevett mintákat, azok, amelyek eléggé távol állnak egymástól, és ezért nehéz egymáshoz való viszonyulásuk.
No, megnézzük akkor, hogyan gondolkodnak egymásról, mit gondolnak egymással kapcsolatosan. A gondolataikat nézzük meg. Először az együtt élő páros hogyan gondolkodik egymásról. Kettőt kérek. Először a társ mit gondol a középső szeméről. A társ mit gondol a középső szeméről. És a középső személy a társról. A társnál jelent meg az, hogy eléggé akadozik, úgy látszik a középső személy részéről az anyagi ellátás, és hát ezzel van neki problémája. Az anyagiak nem úgy folynak be, ahogyan azt a társ szeretné. És például akkor mondok erre még egy ilyen példát, amit hallottam ezzel kapcsolatosan, hogy ez olyan esetben is előfordulhat, hogy amikor a társ vagy bárki nem veszi figyelembe, hogy esetleg a középső személy fizet a boltban. Amikor elmegyünk boltba, és akkor fönfelettem vásárolok, és akkor a középső személy fizet, és a társ az pedig hazamegy, és utána szóvá tesz, hogy de hát te nem adsz be a közösbe. És akkor a középső személy meg csak tágra nyílt szemekkel néz, hogy de hát én fizettem a boltba. Hát jó van, de nem az be a közösbe. Tehát, hogy így ezt azért mondom el, mert ilyen eset, ha előfordul, akkor ezen mindenkinek érdemes elgondolkodni, hogy azokat is vegyük már számításba, mintha a közösbe beadta volna, amit ő fizet ki. Már ha fele-fele ebben van megállapodva. De minden esetre itt ugye azt látszik, és azért mondok ilyen példát, mert például ezt élheti meg úgy, hogy de hát nem ad annyit, mint amennyire ő neki szüksége lenne, de azt mondjuk nem veszi figyelembe, hogy esetleg ő fizeti a nagy bevásárlásokat, vagy elmennek, és akkor vesz neki ruhát, de ő neki még azon kívül kellene mondjuk személyes kiadásra még pluszba, és több mindenre. És azt nem kapja úgy meg, és ezt rossz néven veszi. Hát legalábbis itt most erről beszélnek nekem. És megnézzük akkor a pénzt, hogy még itt mit tudhatunk meg. És a betegséget is. Itt nem gondolom, hogy a társ részéről szándékosan emelte volna meg a kiadásokat, viszont lehet, hogy nem vette észre az, hogy az ő igényei változtak, mert mondjuk a munkahelyen a kolléganő is ezt csinálja, és akkor ő is megy, és akkor az is, meg az is, és egyszerűen nem biztos, hogy figyeli azt, hogy ez bizony mennyi többlet kiadással jár, és meg hát például akár a családnak, akár a gyerekeknek, akár, tehát hogy a mindennapok fenntartásához mennyivel többet adnak ki, mert például most már kevesebbet készít otthon ételt, mint régebben, és többet rendelnek, vagy többször mennek el enni, mint régen, és esetleg nem gondol bele az, hogy ez mennyivel többe kerül, mint annak előtte. Szóval ilyeneket is érdemes figyelembe venni, mikor azt érzi ő, és itt most ilyen önvizsgálatra kérem, hogyha valaki ilyen társ részéről nézi, meg hát a harmadik személynek is ajánlott mindenképpen, mert hogy ha ez probléma a középső személynek, és most itt probléma, akkor az később is az lesz. Tehát, hogy ezt tudni kell, hogy ezt nem fogja elfelejteni, ez a következő kapcsolatában, ha van, vagy lesz, ott erre ilyen nagyon nagyítóval fog ránézni, úgyhogy mindenképpen érdemes. Azért is részletezem ilyen nagyon, hogy ez mindkét félnek, a társnak is, és a harmadik személynek is nagyon érdemes ezen elgondolkodni, mert
ezzel ki lehet zavarni a világból a középső szemét, úgy látom, hiszen ő meg olyanon gondolkodik, hogy de hát mit akar ez még? Én megígértem, és én tartom az ígéretemet, és ő meg mit akar? Tehát itt most ez jön belőle, hogy nem is érti, hogy miről van itt szó. Nézzük a levelet. Gondolatra. Az előbb is már ez jelent meg, hogy a középső személy nem tudja, miről van szó, nem érti az egészet, és itt ennek a gondolatvilágát is ez látszik, hogy ez köti le ebben a kapcsolatban, hogy elbeszélnek egymás mellett, nem egyformán gondolják a dolgokat. Itt sajnos az is elő szokott fordulni, hogy eltávolodik egymástól a tudatszintjük, a rezgés szintjük megváltozik, és akkor egyáltalán nem értik egymás szavát. Hiába hallják, hogy a másik mit mond, egyszerűen nem értik meg, hogy mit akar ez a másik ebből kihozni. Miért bántja őt ezzel, hiszen, és akkor itt sorozatban jön az, hogy milyen védelkező érvei vannak egyiknek, másiknak, de valójában itt mögött az is állhat, és nagy valószínűséggel igen, hogy nekik nagyon eltért a rezgés szintjük egymástól, nagyon-nagyon más irányba mozdultak. Például, amikor az egyikőjükre jobban hatnak az anyagi dolgok, a másikójuk meg elkezd mondjuk így a szellemi világgal kapcsolódni, például így nézi a kártyát, például igazából tanul önismeretet, tehát nem csak nézi, hanem igazából gyakorolja, akkor az egyike az rezgés szintje stagnál, vagy egy picit lejjebb megy, a másik meg elkezd fölfelé változni, másik irányba, és ez óhatatlanul azt eredményezi, hogy más lesz az igény, és másképp látják a világ dolgait is. No, megnézzük akkor a másik kapcsolatban, hogyan gondolkodnak egymásról, milyen gondolataik vannak ott egymással kapcsolatosan. Lássuk, mit gondolnak ők egymásról. Lássuk. Mit gondolnak a hármas kapcsolatban. Középső személy a harmadikról, és a harmadik személy a középsőről. Itt a középső személy tenne valamit ezért a kapcsolatért, eléggé nagyon is tenne érte, de megnézzük, hogy mit. Úgy gondolja, hogy az otthoni nehézségeket, azokat a problémákat, amit ő otthon megél, azt ő szeretné hátrahagyni, viszont azon veszi észre magát, hogy valahogy itt mindig ide ebbe a kapcsolatba is bekúszik az a probléma, amit otthon ő megél. Akár az is lehet, hogy ő, mint mondtam, neki megvannak a maga függőségei, és ezek őt is akadályozzák, őt magát ebben a kapcsolatban is. Hát illetve a másik kapcsolatban is, hogyha te középső személyként nézed, akkor és van ilyen függőséged, vagy ilyen ragaszkodásod valamihez, akkor érdemes ezt átgondolni, hogy ennek mi az oka. Miért van az? Például ugye a vízöntőkre nagyon jellemző az, amit állandóan harsognak, hogy a szabadság, egyenlőség, testvériség, de ez a nagyon alacsony szintje. Ez nagyon-nagyon alacsony rezgésszintű megélés, amikor erről beszélnek
sokkal jobb lenne, hogyha magasabb rezgés szinten tudnánk megélni a vízöntő energiáját, ahol még benne van az hogy én nem szorulok másra, tehát a szabadság így nyilvánul meg, hogy én nem szorulok másra, én önellátó tudok lenni, de nem olyan módon, hogy én távol tartom magam tőlük, hanem azon a fajta módon, hogy én képes vagyok kapcsolódni. Mert már van annyi tudásom, hogy én rálátok a szituációkra, és látom azt, hogy ott abban az adott szituációban nekem mi lenne a jó, vagy a másiknak mi lenne a jó. Ez a vízöntőnek egy magasabb rezgés szintű megélése, és mindenkinek, akinek valamilyenképpen domináns a vízöntő energia a horoszkópjába, jobb lenne, hogyha elfelé törekedne, ehhez magas rezgés szinten tud hozzáférni ehhez az energiához. Alacsony szinten csak ezt én megmutatom a világnak, és én hátrébb lépek, és én ott hagyok mindent, és hirtelen vagyok. Tehát, hogy itt bizony ez egy ilyen fajtát is mutathat, például, hogy a középső személy hajlamos erre, hogy hátrahagyja a problémákat megoldatlanul. És ez jobb lenne, hogyha nem így történne. De ez rajtunk múlik mindig, hogy változtatunk-e. A harmadik személynél az látszik, hogy ő nagyon szereti, úgy gondolja, amikor itt a középső személyre gondol, hogy itt azért nagyon nagy a szerelem, az ő részéről biztosan. És megnézzük, hogy a másik rész, vagy hát még mit tudhatunk meg erről. A múltban is megbeszélték már ezt, hogy nagyon mély érzések vannak, olyan különleges kapcsolat van közöttük, amit nem is értenek, és az, hogy kevesebbet találkoznak, vagy megváltozott a találkozási szokások, ez úgy látszik, hogy legalábbis a harmadik személyben csak a remény van meg, hogy nem változtak meg az érzések, és minden úgy maradt, ahogyan régen volt. De ezt pontosan ezen az elven, amit az előbb is már mondtam, hogy különböző rezgésszinten rezgünk, és ehhez kapcsolódik mindenki a környezetünkben, nem csak a párkapcsolat, hanem a munkatársi kapcsolat is, meg a rokonság is. Tehát ha akivel jó a viszonyunk, az a valószínűleg harmonikus a rezgésünk, akivel meg egyszerűen nem bírunk meglenni egymás mellett, ott biztos, hogy valamiféle rezgés ellentét is van, vagy rezgés távolság is van, és ilyenkor ezt kell eldönteni, hogy kihez akarunk hűek lenni, ahhoz a másik személyhez, vagy magunkhoz, és el kell fogadni, hogy vannak olyan élethelyzetek, illetve azt meg kell oldani mindig. No, hát úgy látom, hogy megint elérkeztünk ide a 20 perces időhöz, szóval már bőven több is, és akkor itt most befejezem ezt a videót, és a másikban folytatom az érzésekkel és a jövő alakulásával. Oda is várlak benneteket. Remélem, hogy itt megint néhány olyan dolgot tudtam mondani, amit talán föl tudtok használni. Hát, ha nem is ebben a kapcsolatban, akkor legalábbis az életetekben, és így tudtok magatokon segíteni. És köszönöm, hogy itt vagytok, a lájkot, a feliratkozást, és jöhettek hozzám egyéni konzultációra, ahol meg tudjuk nézni, meg tudjuk beszélni, hogy veletek mi van, a leírásban megtaláljátok, nem csak a leírásban, hanem az első kommentben is beteszem az elérhetőséget, illetve most a másik linket is, ahol tudtok hozzáférni, úgyhogy éljetek a lehetőséggel, ha úgy gondoljátok, hogy én tudok segíteni nektek. Mindenkinek minden jót kívánok, és várlak a másik videóban benneteket. Sziasztok!